Na, hello, hello, sziasztok, folytatjuk akkor tovább itt az Elden Ring DLC-t, második rész, végre most már valahára egy kicsit jobban kipihenve, mint ahogy tegnap voltam. Na, lényeg, ami lényeg, hogy járkászoltam egy picit, de mielőtt járkászolnánk tovább, eldöntöttem kérem szépen, hogy a továbbiakban Dexterity-re pakolunk lesz, ami lesz. Szűz Máriám, ez 100 000-et ad? Ahó, várjunk már egy pillanatot, hát milyen jó már ez nekünk. Dexterity-re pakolunk, megpróbálom kiegyenlíteni a Fate Dex arányt, már csak amiatt is, mert tekintve, hogy nem kasztolgatok ugye végül, nekem teljesen felesleges lenne egyébként ez a 60 Fate, de meglátjuk. Meglátjuk, hogy miket ad nekünk a DLC, és ha úgy van, akkor pattanunk Rennalához, és akkor esetleg át rispekelem magam úgy, hogy megcseréljük ezt a két értéket. Vagy legalábbis megpróbálom kiegyenlíteni őket tényleg ilyen arányosan. És miközben vágtam a videót, láttam, hogy hol van az az ajtó, ami ugye be volt zárva, úgyhogy akkor most oda gyorsan elmegyünk. Megnézzük, hogy azt nyitja-e az a kulcs, mert ugye vettem fel egy ilyen, nem meg is vagyunk, egy ilyen storage room key-t, és ha jól emlékszem, akkor az valahol itt kellett, hogy legyen az az ajtó. Hát utána itt a boss arénából haladunk akkor majd tovább, ugye, ahogy térkép is mutatja, arra felé visz. Hát ki az atya úristen vagy itt? Papi, minden rendben van? Oh! Igen. Hát te hogy a túróban nézel ki? Mi ez a csutululú fej? Ah, úristen, ez nagyon jó. És te nem adsz nekem valamit? Vagy te csak ilyen sztorizós? Oh! Watchful Spirit. Ez mi a atya úristen? Na megvan, megvan, megvan. Hát erre nem számítottam. Ez egy inkantáció, kérem szépen, úgyhogy ezt mindjárt meg is nézzük, hogy mit csinál. Elvileg valamit megidéz a fejem felé, és valamit gondolom lődözni fog. Itt van itt a fejem. Csak egy kicsit nagyobb. Egyébként egy picit túlméretezték szerintem ezt a sityakot, mert konkrétan nincs lassan már test törzsem se ebbe, de elég jó defenses, meg ezek a plusztatok tetszenek nekem, úgyhogy nem veszem én ezt. Na nézzük már meg ezt a Watchful Spirit-et. Be is teszem. Aztán, ha jó, akkor használjuk. Még jó, hogy most akartam itt átizélni. Átrispekelni, azt már kapjuk is az inkantációkat. Már csak ki kell mondani, hogy bajom van, azt már adja a játék, amit kell. Helyes, helyes. Na, itt is van. Na, nézzük meg. Kíváncsi vagyok, hogy ez mit csinál. Na, gyere. Sogy. Oh! Nagyon jó. Gondoltam, hogy valami ilyen kis lebegős ízést csinálsz is valamit. Ó! Oh. Hát nem vagy ott sokáig, de ezt nem lehet ezekből mondjuk többet. Nem, mindig csak egy lehet, úgy látom, és akkor ez így. Amúgy az elég menő, ez jó. Ez tök jó, hogy akkor így lesz egy ilyen kis társam így itt ebben a végigjátszásban. Oké. Ezt el tudom fogadni. Na de akkor, amit még fixen tudom, hogy elhagytam. Azt hiszem, hogy... nem is kell innen elmennünk, mert errefelé volt. Ugye itt lehetett választani... Ó, na most itt be is hívjuk. Kis barátunkat. Itt lehetett ugye választani, hogy jobbra vagy balra megyek el, és én ugye balra mentem, ezután a nagy ellenfél után. Ugye megküzdöttünk, ahogy meg kell küzdeni. Es már össze, légy szíves. Nézd meg, most nem esik össze. Légy szíves? Na. És ugye én itt felfelé jöttem. És még errefelé el lehetett volna jönni, úgyhogy itt fixen nem voltam, ezt még itt felderítjük. Továbbá volt még egy ilyen csatorna rendszer, ahol szintén zárva volt egy ajtó, fogalmam sincs, hogy oda jó lenne ez a kulcs, amit felvettünk, bár gyanítom, hogy egy kulcs csak egy helyre lesz jó, úgyhogy mindegy, majd megpróbálom azt a csatornát megkeresni, és ez itt mi az, atya úristen. Aztán meglátjuk, hogy ki tudom-e nyitni. Meg volt még valami nagy ajtó, ami a másik oldalról nyílt. Azt se tudtuk kinyitni még, úgyhogy azért ki. Kvéline. De jó. Oké, pillanat. Jaj, már hogy jön, nézed már? Várjál, már csak fel akarok. Ó, szűz Mária, mi ez a spíres? Jaj, ne anyám. Jaj, ne. Úristen, de mekkora spírja van. Mi ez? Ki vagy te? Vike 2? Nem. Hála jó Istennek, hogy téged ilyen... Oh, mondom én!
Igen, viszonylag egyszerűen lehet itt stagerölgetni. De nézed már milyen agresszív. Ó, oh, de tudtam. Neked ilyen nagyon kis holis fejed van. Te ilyen klerik. Klerik típusú vagy. Oh, jaj! Na. Ne. Áhá. Jó van. Már nem kell neked. Nézd meg. Új. Nézed már. Nem akarja az igazságot. Nem. Jó. Oké. Crusade Insignia. Ez gyanítom valami amulett-szerűség lehet. Raises attack power after... tehát akkor növeli a sebzésünket. Minden egyes legyőzött ellenfél után. Hát, enélkül meg vagyunk. Na, Shriek of Sorrow. Jó van, ezt majd kiderítjük, hogy ez mi. Ide esetleg be lehet-e jönni. Már nem valószínű, mert ez elég ilyen elzárt terepnek tűnik. Jó, oké. Na, itt van még egy búslakodó item. És akkor itt ez az aréna-szerűség, vagy kert, ez így itt ennyi. És akkor, amit mondtam még, hogy elhagytam, az valahol az a csatorna volt, és az nagyon-nagyon itt volt közel az első grészhez. Befutok, megpróbálom megkeresni azt a kutat, ahol le tudtunk menni, és akkor, ha megvan, akkor onnan jelentkezem. Jó, nem is volt ez messze, itt van. Na, akkor ide menjünk már még be, és akkor mindjárt kiderül, hogy itt ki tudjuk esetleg nyitni. Igen, ez, itt volt ez az ajtó. És ennél is azt írta ki, hogy logged. Hát, logged továbbra is, oké. Hát akkor az a kulcs, az nem ide való, sajni. Az tényleg csak akkor egy helyre volt jó. Oké, viszont akkor mehetünk ide-vissza be a Lionnek az arénájába. És akkor itt ugye visz még el egy út, azt megnézzük, hogy vissza tovább ez a dungeon. Vagy mi a fene van itt. Hamarost kiderül. Meg megpróbálom egyébként most ebben a részben azt a nagy tüzes ellenfelet valahogy leszedni. Megpróbálom összeejtetni, aztán majd meglássuk, hogy sikerül-e vagy nem. De, na, arra számítottam, hogy ezt ki sem fogjuk tudni nyitni, de hála jaustennek igen. Így. Na nézzük, mi van itt, kérem. Nagy item, ez már tetszik. Bár ahogy elnézem, ez ilyen spirit. Ah, tudtam. Spirit upgrade, sajnos. Igazán lehetne ilyen karakter upgrade-es inkább ez a történet, mert arra nagyobb szükségünk lenne mindenféle téren. Jó, nagy lépcső ez egyébként. Egyébként gigantikusak ezek a terek, amik így itt ebben a DLC-ben vannak. Cserébe nem feltétlen érzem mindig, hogy indokolt ez a nagy tág tér, mert annyira nagy itemek, meg olyan sok minden azért úgy ideig nem nagyon volt. Na, Tower of Shadow Message. Na nézzük. Jó, hát ez lényegében ilyen quest, és akkor gondolom, hogy mindennek a végén ide kell majd valamilyen utonmódon bejutnunk, mert ez itt eléggé el van zárva most még jelenleg előlünk. Jó, hát akkor majd ide, ha eljön az ideje, meg megtaláltunk minden quest itemet, akkor majd innen folytatjuk tovább itt ezt a terepet. Viszont akkor gyanítom, hogy ezzel a dungeonnel nagy részt egyébként készen vagyunk. Jaj, még valami, amit nem vettem észre, és elég fontos tényező, hogy hát itt nem egy ember volt, hanem kettő, de azt már csak a vidibe láttam, hogy te itt nem doboz vagy, barátom, te élsz. És milyen jó armorja van, mert mennyire cuki. Ó, köszönöm Istenem, Runark! Jöhet, mert egy darabunk nincsen, azt mondja. Large boost a magic damage-re. Nagyszerű. Ez itt micsoda? Imparting knowledge in brief. Na, olvassuk el, hogy mi ez a tudás, amit most ez itt nekünk ad. Jó, Spirit Spring, zárt Spirit Springekről van szó, hogy hogyan lehet őket aktiválni. Hát majd, hogyha közelébe kerülünk egy olyannak, akkor majd meglátjuk. Ó, várjunk. Jó, átadtuk most itt közben ennek az emberkének az infót, hogy találtunk bent a dungeonben ugye egy ilyen cross-t, úgyhogy akkor ezt most már közöltem vele. Jó, akkor én azt mondom, hogy próbáljunk meg
Ja, ezért nem tudok, mert ugye kaptunk egy upgrade-et is. Nem tudnánk a Karin húzni egyet? Not enough. Jaj, de kár. Na, de bezzeg a spiritesen, azon tudnék már húzni, öcsém. Na, próbáljuk meg leszedni itt ezt a járkászoló nagy tüzes lényt. Egyébként néztem, hogy most ugye az árus, az árult ilyen elementális védelmet. Lehet, hogy tőle kellene venni azt a nagy large fire negation-t, de meglátjuk. Mindegy, lényeg, hogy ez mindenhogy fájni fog. Ott már, amúgy is szerintem, hogy ha ugye begrebel, akkor cseszhetjük az egészet, szóval teljesen mindegy. Teljesen mindegy, hogy mi van itt. Na menjünk. Nézzünk szembe. Egyébként ennek mi a lótúró a neve, mert hogy semmit nem ír ki a játékhoz, de az biztos Isten, majd ezt meg kell nézni majd a Fextrán, vagy ez csak azután derül ki, ha már meghalt. Mert itt azt sem tudom, hogy ezt majd minek nevezzem el a videóba, ha oda kerül a sor, hogy esetleg meghal. Valami isteni csoda folytán. Ó, ez baj. Ez de bazi nagy baj. Igen. Jó, mondjuk még élünk, hála jó Istennek. Oké. Ne! Ó, anyám, itt halunk meg így. Igen, így már nincs időm hílelni. Nem tudom, hogy ezt... mennyire kellene... hát ez bazi messzire elmegy, ez a fire-ös hokkenderéja. Elképesztően messzire elér. Hát de... jó lenne, ha el is találnálak. Amúgy. Jajaj. Ne, fúj, ez de undorító volt itt ez a izé. Benne se voltam, papi, benne se voltam. Szóval, hogy izé próbált már visszajönni a HP. Amúgy azt tudja, hogy nem lehet túlélni, tehát itt ilyen a földön nincs. Ez addig éget itt benne, ameddig meg nem halsz. Ez nem vesz ki belőle. Nem kimél, kérem, nem kimél. Én már is buffolok. Minek? Minek? Hova? Jajaj. Jaj, hát mondjuk lehet, hogy mégiscsak jó lett volna valami. Á, hát ezt így nem tudom izélni. Két ilyen lépés. Úristen, de mennyire izére elmegy már. Két lépés, neki azt dead. Na mondjuk ilyenkor legalább ki lehet azért használni kicsit az időt. Ó, jó. Valami volt. Valami történik. Ó, meghalunk. Ha ez így basszus, kidodzsoltam. Nagyon jó. Jó, ezt már nem biztos, hogy kidodzsoljuk. Hát ezt már nagyon nem dodzsoltuk ki. Jó, valami volt, úgyhogy... most egy kicsit jobban állunk, mint... jaj, ne. Á, hát ezt így öcsém nem lehet. Hát már milyen messze voltam tőle egyébként. Mennyi, paci? Már mondjuk mindegy, hogy hova megy. Ó, várjunk már, dupla ugrásra ezt át lehetett ugrani. Jó? Hát ezt tényleg át lehet ugrani. Ó, oh, wow! Ezt is? Így? Ó? Oh. Jó. Hát ezt nem tudtam. Nem gondoltam volna rólad, hogy veled így lehet taktikázni. Ó, a fene vigyen el. Taktikázni. Na, ezt már nem fogjuk tudni kitaktikázni, vagy de. Nem, mert ez a nagy berobbanósdid. Új, de kis izégenyó vagy. Nem estél már össze? Vagy mi a jó Isten van veled, hallod? Hát már mennyit üssek rád? Ó, az ennyi volt. Ezt nem fogom tudni már így túlélni. Igen. Na? Jó? Oké? Okay. Jó? Meghagyjad már így még ez... azt mondom. Jó, itt valami történt. Rendben van. Ha gyorsan ezt is. Amíg bírjuk. Staminával, mert... édekelkeményen kell az is. A kakaó mellé. Na most mi volt? Tudom, itt egy Black Flame. Hát ha ez is dob rád valami. Jaj, ne! A fene vigye el. És ez nem is a duplás volt neki szerintem. Oké. Okay. Hát ez tiszta kivéreztetés, amúgy. Effektíve. Az igen. Főleg így, hogy tényleg
semmit nem lehet, hogy mire készül, mi történik. Loturo. Jaj, anyám. Jaj, ne, ez a dupla. Gyere csak, Paci. Aha, dupla ugrással át lehet ezt is. Hát legalább ennyi. Na most mi van? Mi történik? Ó, ez az, és hova kell? Ó, itt vagyok, jövök. Jövök, jövök, jövök. Hát ez váltat volna lett tőled többet is. Na mindegy. Már legalább valamerre jutunk. Az is valami. Ó. Oké. Jaj, jaj. Jó. Gondolom most. Aha. Atyaisten, ez mennyire sok ideig tartna. Ó! Oh! No? Ó, oh, hát még mindig állsz. Fene vinne el. Jaj, ne, ez a dupla? Vagy ez mi? Mi történik? Jó, én nem tudom mi van. Én jövök vissza ütni. Ó, oh, a túróba. Nem most halljunk már meg. Full HP. Kőkemény full HP-k. Jó. Ezt a lábadat kéne amúgy. Aha, azt is emelgetett. Tudod te, mit kell itt bevédeni? Sürgősen. Ez. Jó. Na jó, amúgy így már sokkal jobb vele küzdeni, hogy van rá valami counteröd, mert amúgy eddig... Gyere, Paci, dupla ugrás. Nagyon jó. Jaj, csak esnél már össze vagy valami. Hallod, ha most grebelsz, rosszul leszek. Ezer év, anyám. No, nem is láttam. Hogy mit, miben mesterkedel? Mondom én, ez a rész. Öcsém, az ennyi. Ó, várja. Esik. Jövök. Itt vagyok. Itt vagyok, itt vagyok. Na most már halljál meg! Most már legyen vége ennek a pusztulatnak, hallod? Mert elegem van ebből. Úristen, hát ez... Oh, na, hagyd nézzem. Hártír. Na, végre kaptunk legalább valami kristáltét. Furnace vizázs. Na, ez mit csinál? Hát nem látom, hogy mi az a furnace vizázs, úgyhogy majd azt a furnace-es izét, úgyhogy ezt majd meg kell nézni. Lehet, hogy valami spa volt ez, vagy ilyesmi, de oh well, de jó, hogy ezen túlestünk, atya úristen. Na, a Deflecting Heart Tear, ez volt az egyik, amit kaptunk. Guard in Mixed Physic, jó. Hát a guard az minket annyira nagyon nem feltétlen érdekel. Hát nem tudom, hogy mi volt az a másik, amit kaptunk egyébként így tőle. Na mindegy, majd utána nézek. Oh, hello. Hát ez itt? Te nem itt álltál eddig, nem? Na, mit adsz nekem? Cross map? Ó! Oh. Na, ezt kaptuk most. Ó, oh, jó, hogy akkor itt be vannak jelölgetve ezek a kis crossoknak a helyei, hogy egészen pontosan ugye hol találjuk őket. Igen, igen, jó. Hát remélem, hogy amúgy, hogy meg fogom őket találni, majd megpróbáljuk nézegetni. Na, és hát ugye akkor most itt nagy döntések előtt állunk, mert... Tehát, hogy elnézem, inkább ugye errefelé vezetne minket tovább a terep, úgyhogy akkor legelőször is elmegyünk szerintem errefelé itt a főúton. És akkor meglátjuk, hogy az merre vezet ki minket. És akkor, ha azzal a részsel ott megvagyunk, akkor jövünk át itt szépen majd a hídon. Hova kell, azt nézem, hogy jófele jövök el. Jó, oké, jófelé. Na lássuk, hogy akkor errefele mi leledzik. Ú, de amúgy ott is egy grész. Amúgy azt mondom, hogy bazin nagyok ezek a terepek, és... Tehát itt is... Annyira nincsen amúgy így semmi. Na, itt viszont legalább van valami item. Ash of War, Savage Lion's Claw. Oké. Na, errefele... Ó, jó. Itt még úgy láttam, hogy akkor lehet lefelé... Lefelé jönni, mert ő, hát ez nem is kicsi ez a te, hogy nézem ez így. Á, jó, oké. Jó, hát derítsük fel, hogy akkor mi van itt ennél a tónál. Gondolom okkal van oda letéve az a Grace, meg hát már ott látom, ott az a summoning-es történet is ott van. Jó, hát akkor itt valószínűleg valami nagyobb akció lesz.
Ami nem baj, nem baj, mert ettől a tüzes izétől csak jobb dolgok jöhetnek. Mert ez 500 ezer év volt, míg itt összeesett, azt végre valahára meghalt. Na most a nagy kérdés az az, hogy... Jó, menjünk először ide be, nézzük meg, ez itt ilyen kisebb terepnek tűnik, Ailing Village. Jaj, anyám, ez itt tele lesz legyekkel. Jó, mindegy, mondjuk, amíg csak legyekkel van tele, az még annyira nem olyan nagy probléma. Na de kérdés, hogy van-e itt amúgy bármi izgalmatosabb item? Jó lenne, mondom, tényleg már valami karakter upgrade vagy ilyesmi, nem nagyon adogatja ezt. Ja, fene. Nem nagyon adogatja ezt olyan bőkezűen a játék. Fúj, hallott, hát te ez mi? Ez mi volt? Mi volt ez a damage? Hallod? Hát kijönni nem tudok a izédből. Menj innen a fenébe. Menj innen a fenébe. Paci, gyere már, mert ezek egyszerűen nem bírnak leállni, hallod? Nem. De nem tudok kettőt ütni, mert már itt van benne a számba. Menjetek már innen a... Nézd meg. Nézd meg ezt az akaratos kis izét. Fú, öcsém. Elképesztő. Nem. Hát de... Anyám, milyen izéjük van ezeknek? Hát ez rettenetes itt. Jó, ezekkel szerintem annyira nagyon nem éri meg itt leállni, emberkedni, mert... Annyira nagy dolgot... Te nem adhatni, majd ne, de már elegem van ezekből a spirit upgrade-ekből. Ebből már annyit találtunk. Karakter upgrade-et játék. Kérlek szépen, karakter upgrade-et adjál, mert... Arra, ez szerintem arra mindenkinek nagyobb szüksége lenne, mint erre egyébként. Jó, hát akkor itt sajnos szerintem itt csak ennyi lehetett ebbe a kis mini village-be. Mert ez itt így... Ha csak még ott esetleg hátul, mert ugye odáig nem tudtam ezektől a legyektől eljutni, nincs esetleg valami, de még ott van valami item. Na akkor ezt még itt gyorsan felkapjuk, és már itt se vagyunk, Elment Talisman. Jó. Majd, ha biztonságos telepre érünk, akkor mindjárt megnézzük, hogy mi van, vagy mit csinál ez. Tehát az ellen az élment ellen ad védelmet, amit legutoljára szenvedett el éppen a karakter. Haladunk tovább. Na de hol van az a... Jó, arra fele van a tó. Oké. Már mondom, mert csak nem hagyhattam el azt a hatalmas nagy tavat. Reméljük. Na, kutyák. Kis item. Hát nem lesz itt semmi? Vagy mi van ezzel a DLC-vel? Valami akciót. Ó, arrafelé is van ott valami. Az mi? Az ott valami dungeon? Ugye ebben a tóban nem volt semmi? Jó. Na, menjünk. Hát, ha ez itt valami dungeon-szerűség. Jaj, madárke. Hát ez nagyon nem dungeonbe jár. Hát akkor mi az úristen? Grave? Mi ez? Grave Bird Armor? Mi az, hogy a világ van akkor így itt? Semmi? Semmi extra itt. Nem tudom megnyitni a térképet sajnos, úgyhogy... Ó, na végre! Végre. Köszönöm. Végre valami dungeonnek kinéző terep. Ez már tetszik. Már megijedtem, hogy nem lesz ebbe a részbe semmi izé. Semmi érdemleges izgalom. De áll a jó Istennek azért mégiscsak. Belurált a jail. Oké. Okay. Ok. Emám valami. Na go, rövid kávészünet után újra jelentkezem, és akkor hát nézzük, hogy mit tartogat számunkra, vagy mit rejteget itt ez a dungeon. Most már nagyon-nagyon kijár nekünk valami olyan boss, amit nem 5000 évig kell ütlegelni, hogy kétszer, Jézus Mária, kétszer riposztold, aztán most utána, hogy visszanéztem, ahogy leszettem, konkrétan azt tűnt fel, hogy nem is kaptunk érte egyébként semmilyen rúnát. Tehát így ideadta azt a tírt, meg most már kiderült számomra, hogy az egy crafting alapanyag volt, amit ugye nem találtam, amúgy ezeket nem lehet összetörni. Crafting alapanyag volt, amit találtam, úgyhogy amiatt nem láttam, mert ott az amulettek között kerestem, a spellek között kerestem, mindenhol kerestem, aztán... Jó, ez is Mária! Wow! Hát ez idáig nagyon-nagyon izgalmas ez a dungeon. Tetszik.
Ja, szóval elég tisztességtelen dolog, hogy olyan sokáig kell ütni azt a nagy tüzes ellenfelet, aminek még mindig nem tudom egyébként a nevét, és semmi rúnát nem ad az ég egy adta világon. Pedig azért a munkáért, hát legalább vagy izét, 100 000-et nyugodtan adhatott volna a játék, mert most abból kiindulva, hogy bőven endgame után vagyunk. Hát úgyhogy ilyen téren most nem akarok izélni, de kezdek egy kicsit elégedetlen. Ez ne... pedig már hirtelen úgy megörültem, hogy találtam egy titkos falat, de sajnos nem. Nem akarok elégedetlenkedőnek hangzani, de nem nagyon vagyok ilyen, hát így kiegyezve most így idáig ezekkel a lootokkal, amiket tartogat számunkra a DLC, mert vettünk már fel 2 Smithing Stone-t, meg ilyen nagyon-nagyon alap dolgokat. Alapvetően azt gondolom, hogy ide így is úgy is endgame-be fog már bejönni az ember, tehát az ilyen 3-as szomböröknek, meg még az 5-ös, meg 6-os Smithing Stone-oknak is már annyira nagyon nincsen nagy súlya, mert tényleg már mindenkinek meg lesz a bearing, meg tudja venni magának, meg már felfarmolta magát belőle, stb. Ezzel aztán itt tényleg nincsen senki kisegítve. Hogyha pedig egyedül a Mogwin Palace-ből lehet majd ide, ugye Mog után bejutni, akkor meg aztán végképp, tehát akkor már tényleg mindenen túl van az ember, úgyhogy early-be ide max csak az ilyen nagyon-nagyon ügyes játékosok fognak bejutni, akik tényleg mondjuk bevállalják azt, hogy ilyen nagyon kis szinten esetleg, vagy kis upgrade-del, vagy valamivel leszedik azt a boss-t, és akkor úgy van súlya ezeknek a Smithing Stone-oknak, de amúgy meg, de nem tudom. Kíváncsi vagyok egyébként, hogy hány nap telik majd el, amikor jön még egy patch-hez a DLC-hez, mert azt már most így beszélgettem Baka Andrissal is, hogy brutális defense van, meg sebzése az ellenfeleknek ebben a DLC-ben. És szerintem az biztos, hogy le fogják egy kicsit nerfelni, mert pöppedelmet túlzásnak érzem itt a dolgokat. Mondjuk én azért annyira nagyon nem panaszkodok, mert szerintem elég jó védelmünk van, de azért elég voltak helyzetek, ahol elég szépen megérezte a karakter azért itt a csapásokat, mert pedig ettől a Fire Prelate szettől, hát nem tudom, hogy honnan lehetne még esetleg heavy-bet szerezni, vagy jobb izét, ugye talizmánból is ez a Great Shield-es van betéve, tényleg full heavy-re építek, úgyhogy hát nem tudom, hogy ez hova lehetne még tovább tolni. Mondjuk kíváncsi vagyok, hogy ad esetleg még a DLC mondjuk valami olyan inkantációt, vagy olyan amulettet, ami még jobban megemeli a karakternek a védelmét, mert akkor úgy azt mondom, hogy oké, ha nem, hát akkor ez így elég húzadalmas téma. Amúgy ez itt szándékosan van úgy megcsinálva, hogy itt le lehet ugrászolni? Biztosan. Na mindjárt lemegyünk, csak még be akarok jönni itt ezekbe a kis szobákba. Ez annyira ilyen csapdának tűnik nekem itt. Hát te mi a lótúra vagy amúgy? Dick? Ez tiszta Bloodborne-os ez az ellenfél. Hát mi az anyám úristene vagy te? Fúj. Jó, oké. Itt még esetleg valami? Tehát már csak így itt ennyi volt. Hát nem sok itemet találtunk ideig, amúgy sajnos itt sem. Na jó, próbáljuk meg kimatematikázni, hogy tudunk itt úgy leugrászolni, hogy nem halunk meg. Hát, így egyszerűbb, ha csak így lépegetek lefelé, mert még isteni szerencse, hogy amúgy így itemeket nem raktak ezekre. Jaj, tényleg elég csak így megindulni, azt oda landulunk. Hát, de hogy nem ott az item. De, item. Jó, oké. Glass Shard. Kösz. Köszi DLC. Várjunk. Ott van egy chest, Hát... YOLO! No! Hát de melyikről lehetne ott tényleg átugrani? Tisztességgel. Valamelyik... várjunk, csak itt van pont egy alatta. Jó. Jó, lehet, hogy ezt ki tudjuk így taktikázni, na azt mondja, először is ide. Rúnát azt hagyjuk ott a fenébe. Aha, igen, és akkor innen kellene erre átugrani. Így. Jó. Így, és akkor... Jó, oké. Na remélem, hogy megéri. Szizemeria! Vet fel. Hefty cracked pot. Anyám. Jó. Ne. Úristen. Hát mi a lótúró volt ez? Fúj, nem elég, hogy ilyen izé vagy. Jaj, nézed már, kis aranyos edény. Nyek. Gyere, kis edény.
Hát itt tuti valami izé lesz, fazék boss, mert tényleg. Látom előre. Vagy ki tudja, lehet még meglep a játék. Igazából ez a dungeon idáig tele van ilyen. A pályadizájn itt lent, az nagyon-nagyon jó. De tele van ilyen kiszámíthatatlan dolgok. Ez amúgy él. Húha, hogy ne élne. Itt az anya. Az anya fazék. Már jövök, várjatok. Sehova, lassan a testtel, lassan a testtel. Így. Azért itt mindenre nem vagyunk berendezkedve. Na, azt mondja, ez is elég nagy terület. De mik ezek a... Nézd meg, abból is ott bújik kifele. Ez a belseje az edények nekem úgy. Ezek élnek benne? Vagy ez itt már valami izé? Kinőtt gümő? Szebben nincs semmi ajtam. Tök jó lenne amúgy egy olyan armor, ami ilyen edény és nadrág. Lehetne belőle ilyen szoknya, vagy ilyen gatyaszerűség lenne. Azt úgy adnám. Amúgy is van ilyen edényfej. Azzal még úgy kiegészíthetnék itt ezt a fantasztikus dizájn. Na jó, most már lassan csak haladunk itt valamerre, ami... Amúgy tényleg a dizájn... Nézd meg, honnan a túróból jöztök ti? A dizájn az tényleg 10/10 itt. Az nagyon-nagyon tetszik. De továbbra is ezt így nagyon-nagyon-nagyon... értsük jól, gyérnek érzem. Itemek terén nagyon. Azért szerintem például a DS3-ban, amikor jött a Ring City, meg az Ariandel, elég jó lootokat kaptunk. Tehát ott szerintem senkinek nem volt semmi panasza ezekre a dolgokra. Nem is érződött üresnek, vagy mondjuk indokolatlanul nagynak a terep. Tényleg mindenhol volt valami akció, action. Itt most ezt még úgy annyira nagyon... Hát nem hiszlek-e? Nem feltétlen érzem. Na most hova a lótúróba estünk? Jaj, ne, ott meg egy másik féle edény van. Itt valami... Semmi? Ezeket nem lehet begyújtani, se semmi. Jó, hát akkor... jövök. Meg sem mozdulj, már itt vagy. Hát mi van ezzel? Na, azért. Na, azt hittem téged... Hát mi? Szűz Mária. Ez itt be akart engem izélni. Csapdába akart csalni. Na, azt mögötted van itt valami? Azt látom, hogy ott, amerre ugrott, ott volt valami nagy item. Majd mindjárt megyünk oda. Menj innen, légy szíves. Hogy nézzek szét. Tisztességgel. Tisztességgel, oroszlán fejjel vagyok, engedjetek. Hát itt nincsen semmi. Jó, akkor megyünk, felveszük itt ezt az itemet, ahol itt törbe akart engem csalni. Ez a gonosz fazék. Na, azt mondja, ez mi? Lost esizofórió. Oké. Na, itt amúgy ember legyen a talpán, mert megint aki... Hogy van ez? Jó, erre. Szerintem erre felé kell menni. Igen. Na, az leesik ott ránk, vagy át tudunk jönni? Halál, inkább kikerülöm amúgy, mert... Én itt már semmiben nem bízok. Itt valami még? Esetleg? Materiál? Frozen mögött. Ezekre nem lehet felugrani? Nope. Jó, oké, értettem. Akkor megyünk tovább előre. Hát most jól lezakóztunk onnan fentről. Mondjuk túl egyszerű is lett volna, hogyha ott ahhoz a nagy oltárhoz csak úgy pikpak eljutunk. Nem, remélem, hogy itt fel fogunk tudni majd valahogy mászni. Azt nem valami izé rejtett falat kell itt keresni, valami láthatatlan létrát, amin oda fel lehet visszamászni. Na most eléggé lefele, jaj ne! Eléggé lefele vettük az irányt itt nagy hirtelen. Azért itt ezeknél az edényeknél érződik, hogy van 90 valamennyi poizunk, de amúgy meg az ilyen vaskosabb DLC-s ellenfeleknél nem feltétlen érzem, hogy... Na nézd meg, ez is 3-as Smithing Stone, könyörgöm. Nem feltétlen érzem, hogy úgy érvényesül ez a poison mennyiségünk, ami van. Aha, ez meg le akart izelni. Szakadékba. Nem tudom, hogy mi az a poison érték itt az Elden Ringben, ami már úgy ténylegesen... Hát... úgy érzed, hogy van. Lehet, hogy 100 felé kellene menni. Amúgy még hagyjad már, még a Black Flame titeket elég jól izélt. Elég jó terrorizált. Csak ez egy picit lassú ahhoz, hogy mindenhol használni tudja. Aha. Amíg hagyjad már, ezt is áttankoltam. Jó.
jó van, ennek most örülök. Ez egy nagyon ritka pillanat egyike volt, hogy a Black Flame ézével, ezzel az esőforral én valamit tudok így itt kezdeni. Bárki ellen egyébként, mert mondom, neked repül valami szúnyog, azt már ki vagy szakítva. Ő, az igen. Jó, mindegy, leugrottunk, itt vagyunk. Na itt már hova a izébe? De ez itt meg már boss aréna. Hát így nagyon messzire kerültünk attól az oltártól, ahonnan leestünk. Lehet oda valami más úton, módon lehet eljutni. Lehet oda is le kell így valahogy bungee jumpingolni, mert ez itt eléggé boss aréna szagú. Jó, hát akkor megnézzük, hogy mi van itt. Ez van, kérem. Ez jutott mi nékünk. Jó, na de akkor így ezt is. Ezt is. És behívjuk a mi kis barátunkat, hogy akkor legyen már itt velünk. Legyen velünk így szépen. Ezt, ó, mennyi mindent kell itt már inni nekem, de tényleg. Így valamit kell. Nem tudom, ki vagy, de én már engedem rád. Ki? Demi Human Sword Master Onz. Hát te akkora vagy, mint egy kis amőba. Nagyon cuki. Itt vagyok. Az igen. Már várjál. Ne menj sehova. Most már hagyd, próbáljam ki rajtad is. Nézd meg, az ki dodzsolta az egészet. Barátom. Húha. Oh. Az igen. Nem ma kezdted. Várjál, jövök. Hú, azért sebez ez. Ajaj, ez mi? Ez valami grebbentyű akart lenni? Az igen. Ott azt vannak sebességek. Hát te tényleg Swordmaster vagy, hallod, az utolsó két ütés be se tudom neked vinni. Várjál már egy picit. Na. Wow. Hát ez nagyon érdekes ellenfél volt. Hát nem ilyen bosszantyúra vártam, vagy számítottam, de jó, oké. Hát akkor ez a dungeon így sajnos csak ennyi volt. Há, jó, oké. Hát nem tudom, hogy ahhoz az oltárhoz érdemes lenne most így megpróbálnom visszamenni, ahonnan ugye lezakóztunk, hogy esetleg van-e valami más útja, módja, hogy oda eljussunk. Hát majd esetleg videón kívül visszajövök ebbe a dungeonbe, és akkor megpróbálom még egyszer bejárni, most ezt így nem szeretném ebben a részben újra bejárni. Aztán, hogyha sikerül eljutnom ahhoz a oltárhoz, akkor majd a következő részben mindenképpen sikítok, de hát én nem láttam ott felfelé vezető utat, úgyhogy akkor haladunk szépen előre. Na, azt mondja, hogy nézzük, hogy erre felé mik vannak. Tehát akkor hol vagyunk most egészen? Igen. Szóval én ehhez a tóhoz akartam eljönni. Most már bejárom ott azt a tavat, hogy hát nem igaz, hogy ott nincsen semmi izé. De én semmi itemet nem láttam most, hogy eljöttünk ott mellette. Meg amúgy ezerrel sasolom, hogy hát, ha van itt még valamerre valami dungeon. Lehetetlen, hogy ezen a részen egyébként csak ennyi minden legyen. Esetleg még itt a tó. Hát de nem, mert itt sincs semmi. Ott már a dungeon volt, ahol voltunk. Semmi. Mi? Várjál már! Pillanat, ez egy sárkóci. Hát ez egy sárkóci, te. Várjál, sárkány. Menő. Jó nézel ki. Ghost film. Jaj, ne, roham. Itt vagyok, sárkány. Tedd le a buksit. Jövök. Jó. Kéne stamina nekünk amúgy. Várjál, mert töltenem kell. Töltenem kell. Kíváncsi vagyok, hogy... wow. Wow. Az damage. Szép. Paci, lehet, hogy majd lassan be kéne csatlakozni neked is ebbe a harcba, mert csak el akarnám ezt már itt kasztolni. Annyira kíváncsi vagyok, hogy ez mennyire hatékony rá vajon a holi, mert ez ilyen élő-halott történetnek tűnik. Jajaj. A fene vigye el. Jó. Oké. Nem oké. Fenébe, hogy nem érem el most pont így a fejét. Várjál, sárkány, mert megiszom ezt is. Hát ettől kicsit hamarabb hajlandó lennél nekem összeesni. Na, tessék, csak kérni kellett téged. Jó van. Jövök. Oké. Hát még a hangja is ugyanolyan, mint a standard sárkányoknak. Tedd le. Most mit csinálsz?
Hát ebből... Oké. Ez mi volt amúgy? Ja, itt biztos felküldött valami izét, és akkor az így itt leesett, mert... Jó. Oké, akkor neki ez lehet így itt a nagy ultia. Hát ez elég menőn néz ki, ez a sárkócika. Jó van, örülök, hogy akkor mégse ennyire üres itt ez a kis tavacska. Visszamegyünk szépen. És most kellőképpen felkészülünk erre az ütközetre. Hát ezt ahogy annyira beleolvadt ott a izé, azt hittem az valami fa. Jó, én most meg már ott mászkál, nézed már. Jó. Na hát, mivel vásároltunk magunknak rúnát, eljött az ideje, hogy végre valahára újra teljes életet éljük. Na és akkor kérem, felbuffolunk először is. Ne ott kelljen közbe vele szórakozni, mert az úgy ott annyira nagyon nem volt vicces. Vagy nem volt annyira... hatásos. Na azt mondja, így jövünk. Így jövünk szépen. És szerintem az Elden Stars az már lehet, hogy innen amúgy elérné. Reméljük. Aha, jó. Már be is azért agrózódik itt. Az a lér? Aha. Jó. Kés. Jövök, sárkány. Jövök. Ez már megy még mielőtt csinálod az ultit. Ajaj. Úgy lehet, hogy menik ő. Az igen. Jó. Jól sebzi amúgy a izé. A holi. Egész meglepő amúgy, mert általában ez pontosan az, ami semmire nem jó. Jaj, te ilyen kis izé vagy. Hirtelen haragú. Paci, gyere, mert itt lehet, hogy... Jaj, ne! Oké. Nem látom, hogy... Paci! Gyere, mert itt megint izék vannak, bajok. Jaja, most ultizgat. Megint. Jó, hát akkor küldjük rád ezt. Ha ezt ennyire szereted. Jó. Paci, gyere! Baj van. Target lockot egyszerűen nem tudom rátenni, érted, a fejére. Jaj, persze már. Gyere, Paci. De körülményes vagy, te hallod. Mennyit izegsz, mozogsz. Azért a többi sárkány testvéred nem ilyen izé körülményeskedős. Azaz. Ó, de kár. Nem jó. Azaz, jó messzire elért. Te. Ennek egy kicsit másabb movesetje van azért. Jaj, ne. Ez nem jó. Hogy találjálak már el ezzel? Az embernek egy kívánsága lenne. Jó van. Ez kár, hogy ezt kihagytuk, ezt a izét. Jó lehetőséget, de hát... Ne van. Jó, na most mire készülöl? Ennyi. Jó van. Még egyelőre jók vagyunk. Ja, mondom én, ez kicsit tizéd. Paci, gyere, mert ez lehet megint ilyen nagy éjói. Inkább most óvatosabb vagyok vele, mert kicsit másabb ez, mondom, mint a standard sárkóci. Ezzel a Ghost Flame-mel. Jaj, nem el. Jó. Álljunk fel inkább fullra, mert az a biztos itt most. Jó, oké. Ja, ezek körülményesebbek azért egy picit. Az alapja az ugyanaz, mint a standard sárkóci, de a Dragon Heart, Somber Ancient Spitting Stone. Igen, tehát az alapja az ugyanaz, mint a standard sárkóci, csak egy icipicivel így megvannak spékelve. Talán kicsit gyorsabb, meg van egy-két újabb ilyen movie ennek a sárkányfélének, vagy fajtának.
Ja, jó, ez jó volt, na ennek örülök, hogy kaptunk sárkányokat is, bár abban azért megmondom őszintén reménykedtem. Hát akkor, hogyha minden igaz, akkor elméletileg itt egyébként megvagyunk ezzel a résszel, szóval szerintem mehetnénk itt most át ezen a hídon. Na, Ellac, Great Bridge, oké. Csak ne kezdjenek el katapultozni a messzi távolból, könyörgöm. Ó, wow, amúgy ez a terep itt, ez már... Na, tessék, ez már itt elég jónak néz ki. Vagy így tartalmasabbnak, vagy nem is tudom, most ahogy így ránézem. Ez egy icipicit így a Ring City-re emlékeztetett most, ahogy így itt nagy hirtelen körbenéztem. Hallod? Úristen! Veszedelmek. Jó, tudod mit? Lődözzél, ott nem is érdekelsz. Addig, amíg nem tudod azt a ballisztát utána fordítani, addig ez engem annyira nagyon nem... Ó, várjunk, mert ott van valami nagy. Nézed, már lejöttél? Ennyire nem bírtál magaddal? Itt van bent valami nagy katona. Nézzük már meg, hogy ez van körülötte vajon? Miféle? Szerzett vagy itt te? Na, hála jó Istennek. Úristen, mi ez a izé? Atomfegyver itt nálad. Remélem összeesel hamar. Jó, oké. Nem is kell téged már itt riposztolgatni. Ó, fiúk! Ez elég menőn nézett ki ez a katona, pedig ez is egyébként csak egy ilyen reszkinált. Kukós téma. Na ez itt micsoda? Fire Knights Cookbook. Oké. Lassan meg kéne nézni már ezeket a crafting itemeket, attól függetlenül, hogy semmi szándékom nincsen, vagy akarásom arra, hogy én itt craftolgassak akármit is. Na majd megnézzük, mivel bővültünk. Az igen. Mi volt ez a damage te? Hát ez mi a lóturó volt ez a damage? Hát majdnem meghaltunk. Hát mi? Mi ez? Mesmer Soldier Shield. Wow. Hát ezekkel a damage-ekkel bazi nagy problémák lesznek, hogyha a játék nem kezd el nagyon sürgősen adogatni ilyen fragmenteket, amivel tudunk valamit húzni akarni. Jaj, hogy van már itt beizélve ez a... Mit őrzünk itt ennyire nagyon? Mert ideig semmi extra nem volt azon a cookbookon kívül. Hát itt már szerintem nekem a komplett Mesmer Soldier-ös szett az így benet közben összejött. Itt valami? Itt sincs semmi. Hát ez a tábor, ez elég izé volt. Gyér volt emberek itt. Hát, ó, jaj, na a perfumerök. A perfumerök anya. Ó, várjunk csak. Na hát, ha ez itt. Kérlek. Ó, köszönöm Istenem, köszönöm. Mondjuk nem tudom, hogy mennyi van. Ó, ott egy grész. Jó. Akkor azt először is mindenképpen legyen meg. És akkor mindjárt megyünk ott befele a perfumerek felé. Bármennyire is nem szeretném, de muszáj lesz. Na és akkor majd erre felé kell, úgy látom, tovább jönni. Remélem tényleg amúgy, hogy itt is lesz valami patent kis dungeon, amit megcsinálhatnánk. Ha már esetleg ilyen nagyobb remembrance-es boss nem is lesz itt ebben a részben, még azért úgy egy-két dungeon-t el tudnék viselni. Tehát ezeket most nyilván hosszabb részekre tervezem, mint ami így az alap hosszúságom szokott lenni ugye a részek terén. A kis 50 percek. Hát meg itt úgy pikpakkel megy egyébként az idő ezzel a felfedezéssel. Amúgy bírom, amikor már így másodjára viszi végig ugyanazt a részt az ember, azon a helyeken, ahol ilyen 40 perceket meg fél órákat eltökölt, 2 perc alatt végig lehet vinni. Jaj, ne. Már megint felraktad magad a bubit, ugye? Nézd meg, az bubizik tovább. Hát törjön már össze valamit rajtad. Te is. Azaz. Így. Na van itt még valami? Fiúk. Ki vagy te? Menj innen. Menjetek innen. Honnan jöttetek ti amúgy? Amúgy itt valaki még mindig izé csilingeli a hülyeségét? Te vagy az, te pékfejű. Na gyere ide. Hagy kalapáljalak el. Úgyni. Viszlát. Itt valami. Hát de nincs ezekben a sátrakban pillangók, anyám. Nincs itt semmi. Itemeket akarok. Komoly itemeket, komoly valami dexes, fétes témát. Vagy valami inkantációt még. Mert ez az egy, azzal attól nem fogok eldugulni, az még semmi. Amúgy spelleket se vettünk még fel szerintem. Hát a kaszterek se. Se staffot, semmit. Nem tudom, hogy hát ez honnan ugrottam ugye elő. Jó domina fejű egyébként ez a sisak, ami rajta van. Papin.
ezt így más típusú játékokba vagy filmekbe is el tudom képzelni. Na és akkor itt errefele, azt mondja, tudunk itt felmenni, itt végig, mielőtt mondjuk esetleg ide bemen. Ó, arrafele meg lesz ott majd egy térkép. Jó, hát induljunk el akkor erre. Nézzük meg, hogy ebben az erdőben mi van. Ha más nem mondom, nagyon reménykedek benne, hogy esetleg egy dungeont még találnánk. Az jó lenne. Azt mondja, hogy... Aha, ott végig. Jó, igen. Jöjjünk akkor így itt először lefelé. Már ott amúgy is... Jaj, ne. Ne. Hát öcsém, ez tényleg valami ilyen nagyon fura ez a maszk. Nagyon jól néz ki. Szépek vagytok, fiúk. Tetszik. Tetszik ez az új dizájn itt nektek. Szóval itt a térképen is látszik, hogy van valami cucmó. Erre gondolok itt egészen pontosan. Be is jelölöm. Jaj. Az lesz az. Jó, most veletek nem szeretnék már foglalkozni, mert találkoztunk már 600 000-szer. Ti újat már nem tudtok nekünk mutatni. Azt mondja, hogy... és még ott is lehet lefelé menni. Jaj, hát ezek itt... Jó, hát itt nagy galibák vannak, nem? Hát ez kinek segítsek? Ki itt az ellenfél? Ki itt a barát? Hát azért az ott kapja most rendesen. Jövök, segítek, de ha a végén engem is izé pofán versz, hallod? Nem, te csak izé voltál. Sima soldier. Azért jól bírta az a helyzet. Nagyon is, hogy jól bírta itt a harcot ezzel a három úriemberre. Azok is ott verik egymást nagyon. Hát mi van itt? Senki, semmi itemet nem dobott nekünk? Nem. Kár. Mi történik itt? Mi a probléma forrása? Jövök én is vergődni veletek, fiúk. Itt vagyok. Már jövök. Úgy látszik, ide is beraktak egy ilyen ingyen potyirúna farmolós helyet. Gondolom, itt is csak meg kéne verni, amíg ezek tisztességgel szíjjel verik egymást, azt annyi volt. Így né? Hát itt haldokolni fog mindenki. Ó, ez valami nagyobb be. Csak bolt. Jó, oké. Az igen, azt hogy soroztam el megfele. Na, ezt zárjuk itt rövidre, fiúk, mert ennek aztán végképp semmi értelme nincs itt. Így né? String. Az erőszak nem old meg semmit. Mi felénk? Csak így az ilyen finom diplomáciai kapcsolatok. Na, azt mondja string, jó. Ennek se vesszük nagy hasznát. Továbbra sem. Na de, hagyj nézem már, hogy akkor mi itt ez a nagy? Ó, köszönöm. Ez valami dungeon-szerűnek tűnik. Yes. Yeah. Oké. Na. Ruinforge láva valami. Remélem itt nem az lesz a csavar a történetben. Csak le akarom venni ezt az iránytűt. Nem az lesz a csavar a történetben, hogy itt meg ilyen tüzes edények jönnek-mennek majd. Jaj, nem tudunk a karakteren izélni? Húzni egyet? Mert most vettünk fel egy ilyen fragmentet. Bárcsak... köszönöm. Jó. Oké, akkor most vagyunk itt, hogy 4. Jaj, de már megint 2. 2 kell majd. Jó, hát tényleg nem. Nem dobálja ezt így egy könnyen a játék. Sajni-majni. Jaj, ez megint ilyen magaslatos téma. Hűha, hát abban aztán tényleg nem lenne jó ötlet beleesni. Na jó, menjünk. Menjünk, nézzük. Itt valami. Hidden where they are the weakest. Hát, hol kiket, és... Értem a célzást. Ha csak ő van itt, én beütök neki. Aha. Úristen, mi ez? Honnan jöttél te? Gondolom, ezt a rubintot kell itt a hátába ütni, mert nagyon annak... Aha. Jó. És téged hol kell? Hol kell riposztolni? Sehol? Sehol, csak... Te csak kéreted magad. Értem. Biztos? nem. Itt lehet őket riposztolni. Jó, rendben van. Ez ötletes amúgy. Az igen. Azért előről elég szép nagy izéd van. Defense-ed. Kis pajtás. Ez nagyon érdekes ez az ellenfél. Ezekkel lesznek még bajok, hogyha egyszerre mondjuk több. De nézd meg, egyes smithing stone. Ötös. Te mit dobtál? Ötöst. Hát... Wow. Jaj. Jó, hát akkor itt... Ne, ezek annyira nem hiányoztak.
ez a kis a Dark Souls 3-ból, azok a kis izék, kis potyogós hülyeségek. Jó, most már itt megint kell a izét, a plafont bámulni. Hát már mindenfele kell itt amúgy figyelni. Ott is ott van. Nagyon jó amúgy, hogy a tüzes terepen vagyunk, a tüzes fegyverünk. Nézd meg, 2 Smithing Stone. Lehet olyan, hogy 7 darab. 2 Smithing Stone, könyörgöm. 2-es. Mintha nem lehetne, tehát hogy ilyen annyi mennyiséget vásárolni magadnak belőle, amennyit nem szégyelsz. Miért ezt adja a játék? Most őszintén lootnak. Látom, ott is el lehet akkor menni. Ez meg itt akkor zsákod, hát akkor nem is lehet itt másfele menni, csak ott. Előre félek amúgy, hogy itt ki lesz a boss. Mert ha valami izé tüzes mesterkedős, akkor az nem lesz vicces történet. Na, menjünk már itt, mert ez itt annyira egy ilyen mellékjáratnak tűnik nekem. Meg a kíváncsiság, hogy milyen itemek vannak itt. Vajon 3-as Smithing Stone? 4-es? Soha nem tudhatod, hogy kaptál egy 3 darab 7-es. Anyám, hallod? Kész. Ezt nem tudom, hogy gondol. 1-es Smithing Stone, de most őszintén. Úgy, hogy túl vagy már mondjuk tényleg mogon, meg ideális esetben egyébként már mindenen túl vagy a játékban. Malénián, Lóturo, 3-as Smithing Stone. És akkor kiszúrja a szemedet a játék ezzel. 1-es Smithing Stone-okat dobál. Ez kriminális, ez kriminális. Ezt most nem tudom így magamba hova tenni. Na jó, menjünk is. Inkább próbáljuk is megkeresni a boss. Mert amúgy ez így bazira nincsen szinkronba egymással, hogy mondjuk majd a boss esetlegesen, ha leszedjük, akkor mondjuk ad, mit tudom én, 100 000 rúnát. És akkor itt a dungeon meg adogatja. Amúgy most itt mit csinálunk? A dungeon meg itt adogatja nekünk a... az 1-es Smithing Stone-okat. Hát szóval ez így nagyon-nagyon nem okés. Á, jó van, úgy látom, hogy megcsináltuk magunknak a hidat. Hidat Figyelj csak, barátom! Na. Én az 5-ös Smithing Stone-ért veled nem vagyok hajlandó ezt a menetet lenyomni. Mert amúgy az dobta az előző is, úgyhogy gyanítom, te se vagy más, csak beraktak ide téged őrizni azt az itemet. Ó, wow, öcsém. Mindjárt megnézzük, hogy ez a fegyver mi volt, amit felvettem. Nagyon jó. Hát ha valami nekünk való. Már nagyon-nagyon örülnék. Szívesen használnék még valami újat. Ami úgy stadba illene hozzánk. Mindegy, hogy most Fate vagy Dexterity, csak lenne a kettőkből valamelyik. Ami nekünk is jó lenne. Na most itt megint több lehetőségünk van egyébként. Mindjárt meg is nézem, csak akkor kikeresem már azt a fegyót, amit most felvettünk. Na itt van, ez egy kis dagger, ahogy elnézem. Hát ez itt mindenhova scale-el, ami létezik a földön, az árként leszámítva. De elsődlegesen, ahogy elnézem, Dexterity is scaling, hallott. Ez hihetetlen. Jó, de legalább Dexterity-re C-s. Hát, piercing throw. Meg kéne nézni amúgy, hogy ez így... mi ez az első for neki? Piercing throw. Ennyi? Le ne essünk. Hát ezt majd le kell tesztelni egy ellenfelen. Ez mindenképpen, mert ez így most ebből nem nagyon derült ki, hogy mit csinál. Hát jobb híján ugorjunk már most idebe. Itt lehetett még? Lehetett volna máshova? Aha, igen, még oda lefelé mehetnénk. De lehet, hogy itt oda, itten is simán lejutunk. Na most addig nem teszem el ezt a dagger-t, ameddig nincs itt valami kis pici... Na, itt van valami oltár. Pici ellenfél, amin meg tudom nézni, hogy ez pontosan mit csinál. Anvil Hammer és Ancient Dragon Smithing Stone. Hát ez hogy a túró? Ennyi volt itt a dungeon? Várjál, mert itt nincs boss. Hát nem már. Az ott pedig már pedig az ott a bejárat. Hát akkor ez csak valami kis szimpla kohó volt. És ennyi. Jó, akkor innen távozunk. Ide vissza kellene jönnünk. És akkor most elindulunk ott felfelé. Hát nem tudom, hogy tényleg merre menjek, hogy akkor most valami ilyen nagyobb bosszantyút találjunk már. Lehet akkor érdemes lenne egyből ide befelé menni. Akció az itt, úgy látom, hogy lesz itt a hír után. De...
Hát téged, barátom, úgy hoztak az alapjátékból, pofátlanul, mint a húzat. Te teljes egészében ugyanaz vagy. Ugyanaz vagy, mint aki ott Liurniába ácsorog. Nem messze ott a Mausoleum Knight-os dungeon-től. Az a Black Knight katakomb, vagy mi a fene volt az. Vagy nem, a Bellumosnál. Annak a környékén van egy ilyen. Hát jó, rendben van. Viszont akkor ez azt jelenti, hogy ez itt valami magikes terep lesz, vagy mi? Remélem nem amúgy. Bár... nem lepne meg. Ó, azért van ott damás bőven, hallod? Még egy izé taposásdi, azt megha... Jaj, ne! Ne. Hajj meg inkább, légy szíves, hajj meg. Sürgősen. Jó, okés. Azt mondja, hogy ez meg volna. 9-es, Royal Magic. Ne. Mi ez itt a Liurnia 2.0? Ó, anyám. Anyám, borogassá. Hát, jó. Menjünk. Nézzünk szembe a sorsunkkal. Úgy látom, hogy ez itt elkerülhetetlenül a rezidens magikes terep. Hát ez itt. Shadow Realm Room Rune 4-es. Na majd megnézzük, hogy ez mennyit ad. Még azért... jaj, persze, hát itt pacit nem lehet behívni. Hát akkor ez ilyen Lego Dungeon-szerűség lesz. Meglátjuk, hogy ez mekkora. Elkezdjük. Nagyon remélem, hogy valami, ha más nem is, egy mini bosszantyúig, hát ha eljutnánk. Most ez az előző, ez a Koho, ez egy icipicit ilyen csalódáskeltő volt nekem, hogy nem volt a végén boss. Hát te meg. Jaj, ne. Az igen. Az azért meg se kottyan neki, hogy belevertem egy bazi nagyot amúgy. Kutya az ott jó helyen van ott lent, szerintem. Na, itt valami. Fiúk. Fiúk, lányok. Semmi? Jó, akkor megyünk felfele a toronyba. Megyünk, keressük a Rapunzelt. Hát, ha itt lógatja a kis haját. Amúgy már tökre hozzászoktam ehhez az oroszlános. Ó, na. Ha ebben is valami Terra Magica izé 2.0 van, milédi. Milédi. Quality. Light Greatsword. Azt az mi az, atya úristen, hogy Light Greatsword? Most már ilyen is lesz? Atyávilág. Jó. Nem tudtuk még, hogy mi hiányzik. Mondjuk volt a valamelyik ilyen híradásba valami szöveges izébe, hogy lesznek új weapon, fegyverkategóriák is. Hát akkor ez az egyik, úgy tűnik. A Light Greatsword, kérem szépen. Na jó, menjünk. Nem tudom, merre megyünk, de megyünk. Reméljük, hogy arra felé tartunk, amerre kell egyébként. Na most itt nem tudom, hova jövök be. Ez mi? Ez valami... hát csókerti bejárat, ott egy mókus. Hát... semmi. Na most itt hol jutottunk? Ó, jó. Oké. Az ott már kezd jónak kinézni. Na még itt jövünk lutizni egyet. Loyal Knights Cookbook. Mennyi cookbook van ebbe a DLC-be, öcsém? Brutál. Na jó van. Te nagyon szép armoros ellenfél. Gyere, küzdjünk meg. Hát, ha dobsz nekem valami szép sisót. Bár ezt a lionöst, ezt nem szívesen tenném le. Bár néztem, hogy van egyébként hátránya ennek a plusz 4 dex strength témának, hogy nem annyira effektívek a flaskák sajni, amíg ez van rajtunk. Na de hát, ez legyen a... ó, anyám, ez legyen a legnagyobb probléma, meg te itt... miért van ennek a kutyának ennyi HP-je? Milyen helyre jöttünk itt be? Jó lesz ez így, ha a kutyának 3 ütés kell? Az úgy nem lesz vicces. Mindjárt látom, hogy ott van a quest item, csak... valaki nagyon sasol minket. Vagy sasolna minket arról az oldalról. Azt ide vissza tudok felugrani, ha most én azért ott lemegyek? Szerintem nem. Úgyhogy akkor először is így... oh, Grace. Jó. Szupi. Castle Cross Message. Jó. Megtaláltuk akkor ezt is. Helyes. Na végre megint egy ilyen karakter upgrade-es történet. Még azt, hogy gyorsan felvesszük, aztán megnézzük, hogy... na, nem tartom egyébként így egyes szombőr, gyalázat. Hát ez gyalázat, de most komolyan gyalázat. Ó, jó, oké. Nagyszerű, ötös. Helyes. Ez már alakul valamára. Na, itt egyébként... erre úgy látom, hogy itt nem tudunk menni, úgyhogy itt ezt valahogy meg kell kerülni. Na, itt kihalt meg. Valahogy majd egy nagy kerülőt kell tennünk.
Jó, menjünk erre itt lefelé. Ne, sehova, papi, sehova. Jövök. Itt vagyok. Na nézzük, hogy ez itt. Hova vezet minket? Smithing Stone 3. Hát! Már ezeket meg se fogom kommentelni amúgy. Ez az. A kutya verem. Hát nem igaz, mert nem érdekelt. Még isteni szerencse, hogy neked is nagyobb a füstöd, mint a lángot, kutyimutyi, mert amíg csak ugatsz, addig jó. De már amikor elkezditek ezt a parádézást, azt már annyira nagyon nem szeretem. Na, nézzük, mit őriztetek. Arrow, ez az. Ez az. DLC reward. Arrow, meg string. Jaj, nagy sasok. Hát az ott, nagy vízesések. Ott szerintem fel tudnánk egyébként ugrászolódni. Lehet arra is kell menni. Annyi sas van itt. Na, hát itt lehet jönni a tetőn. És ott van is valami item. Na nézzük akkor először is ezt. Vízeséshez mindig vissza tudunk jutni majd könnyedén itt. Starlight Shard. Jó. Hát ilyet még nem találtuk. Ez mondjuk még egész okés téma. Hú, hát úgy látom elhagytunk valami lootit, de hát az az igazság, hogy ennyi egyes meg mit tudom én hanyas Smithing Stone után most úgy kezdem egy kicsit elveszíteni a lelkesedésemet azért, hogy minden egyes létező itemet felvegyünk, mert egészen addig voltam ezzel kapcsolatosan elszent, amíg tényleg meg nem láttam, hogy milyen itemek vannak sajnos így itt, úgyhogy ami nem ilyen nagy legendary vagy kéklő vagy akármilyen színes szagos item lesz, azt lehet, hogy hagyjuk is a fenébe, mert az ideig nem nagyon éri meg nekünk egyes szombörökért, meg ilyenekért. Na, itt még oda tudok. Aha. Nagyon jó, hogy tényleg fel lehetett jönni. Ó, teknőc. Jó van, titeket nem bántunk. Megyünk szépen tovább. Azt mondja, hogy oké, az ott eddig jól néz ki. Ó, és itt van is valami titkolódzós barlang. Na, Royal Magic Grease. Nagyszerű. Jó, de jó sötét van itt. Itt még lehet esetleg tovább? Nem? Ennyi. Egy apró cseprő reszin. Jó. Hát, akkor itt már nem maradt más, csak felfelé. Jaj, de nehezen lehet itt ebbe a vízbe itt most valamiért jönni-menni. Atya Isten, mekkora egy nagy disznók vagyunk, hallod? Hát nem fér fel a hátsóma izén. Jaj! A létrán. Csoda, hogy nem húz le a gravitáció, amúgy non-stop. Jaj. Jó van. Ötös Smithing Stone. Az igen, mi az aki? Az igen. Nem ma kezdted. És mégis úgy tűnik, mintha de. Na jó, nyissuk itt ezt akkor, gondolom, ez a főbejáratot. Főbejáratot nyitja itt nekünk. És akkor ezzel, ha minden igaz, csináltunk magunknak egy patent kis shortcutot. Helyes. Na, fiúk. El innen, mert hatalmas nagy bosszantyú keresésekben vagyok. Menj innen. Te is. Hát ezek viszont már itt nem igazán ilyen magikes ellenfelek. Most már aztán itt nehéz lesz behatni. Az elején ott volt az a mágus, meg az a magikes gólem, de most már nem vagyok benne 100%-osan biztos, hogy ez ilyen magikes Liurnia 2.0-es terep lesz végül. Nem sok minden utal arra, vagyis hát így össze-vissza zavar a játék, mert mondjuk a magikes izé az arra utal, de mi a fenéért van ennyi HP-ja egy kutyának? És ez is ugyanazt a random itemet adja a izét, a szokásost. Vagy a csontot, vagy azt a beast izét. Amit szokott. Na itt valami, semmi. Na ott már hát, ha lesz valami action. Jaj, már hallom itt a izét. Dehogy nem magikes terepeszte. Dehogy nem magikes. Eltűnő varázslók. Hogy ne lenne ez itt magikes terep? Hát te meg? Ki? Moonrithil Karianne. Jaj, Karianne. Mi volt az a damage, te? Wow. Várj. Na, csak módjával. Kisasszony vagy, nem tudom. Uraság vagy, ki vagy te? Nem? Úristen, ez a damage. Azt ötös izé van rajtunk amúgy, upgrade. Ötös.
Kérem szépen. Nagyon jó, hogy a mágusok közbelődöznek minket. Úgy van, Hillelje, gondoltam, hogy még az. Ki jár neked? Téged lehet? Jó lett volna, de nem sikerült, amit akartam. Jaj, ne. Hú, ez de undorító így. A brutális. A defense is, meg a damage is amúgy. Hú, azt a mágust, a mágusokat. Hát ez így. Na mi van? Nincs több? Jaj, de kár. Na most már halljál meg? Jó van. Na hol vagytok már, fiúk? Ezért fogok meghalni, mert nem tűnik el az item. Még egy van valahol. Bújjál elő. Ó, maradj ott. Nem érdekelsz. Ezt meg sem nézem, mert ez tuti, hogy valami intes fegyver. Elfelől nincs is kétségem. Mindjárt bemegyünk abba a szobába is ott. Csak most már kiderítjük, hogy ez itt... Ki? Rellana cameo. Same stance for a while. Hogy ha ugyanabba a stance-be maradunk egy darabig. Buffolja a támadást. És ezt milyen helyzetbe kell elképzelni, hogy ez így... Jaj, ne. Hogy ez így összejön. Miről beszél itt most ez a játék? Ezt most itt, ennek majd utána kell néznem, mert ezt itt most nem feltétlen értettem meg, hogy mire kapunk kakaót igazából. De jó, rendben van. Ó, itt egy koponya. Na csak. Jó, hát gyere. Most már előre félek, hogy itt mi lesz a boss. Szerintem itt bazira valami kaster, vagy mágikus valami lény lesz. Ez sajnos nagyon annak tűnik. Ó, de menő ez a kék izé. Tűz. Hát te honnan a atya úristenből jöttél te? Fúj, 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 de pofátlan vagy. Na, titkos fal, valahol egy titkos fal, bárhol. Sehol, semmi. Amúgy tuti, hogy itt bent van valahol egy titkos fal. 1000%. 1000%. Na, hova lyukadtunk már itt most ki? Jaj, ott is ott van a izé. Eltűnős mágus, és az a bajom, nagy bajom, hogy nem nagyon van már flaskánk, akkora fejem van, hogy ha hátra nézek, nem is látok semmit. A közben itt leselkedni akartam egy kicsit, hogy van-e még valami más út, de nem úgy néz ki. Oda hogy lehet vajon eljutni? Innen valószínűleg. Megéri. Arra fele kell tovább menni, az biztos, de menjünk el ide. Nézzük meg. Hát, ha itt be lehet ugrani ebbe az épületbe. Ja, úgy tűnik tényleg, hogy igen. Az igen, nagyon jó. Honnan, Istenem? Hát már meddig kell itt mászni felfele? Várjál már. Jaj, ne! Hát ide már minden típusú ellenfelet összeraktak esküszöm. Ez tiszta nonsens ez a hely. Ideig. Na ugye, itt nyitottuk ki azt a kaput. Oké. És miért jó nekem, hogy én ide most feljöttem? Mivel lettünk többek? Mi van ide elrejtve? Mit tettél ide, mi az, aki mondjad? Mondjad, mert most már mérges leszek. Ha ide és ide mertél tenni egy kettes smithing stone-t, hát nem hisz, le kell? Mi a... Hallod? Komolyan mi az ki? Elmész te a fenébe. Esküszöm, elmész a fenébe. Na arra vagyok... Istenem. Arra vagyok még kíváncsi. Amúgy most jutott eszembe. Hála jó Istennek, van nekünk egy hílelős inkantációnk is, úgyhogy éppen itt az ideje, hogy ezt elnyomjuk. Mert nem nagyon van HP-nk. Hogy azt akarom megnézni, hogy itt véletlen nincs egy olyan ablak, ahova itt be tudnék ugrani. Vagy itt lehet, hogy jártunk egyébként ott bent. De egyelőre semmi. Hát akkor visszafele kell mennünk. Mégiscsak visszafel, és akkor onnan le. A kapuhoz, amit kinyitottunk. Meg most már illene találnunk egy grészt is, mert 190 ezer forinttal egyre kevésbé van kedvem már itt nagyon emberkedni. Ebben a mágusosdi környezetben. Elég könnyedén el lehet ezeken a spelleken itt nekünk csúszni ám. Amikor belemelegednek a papik. Csak pislogok, meg még az se. Na, ott a fiúk már nagy izébe vannak. Nagy megbeszélésekbe. Mit csináljanak a hétvégén. Majd én irányt mutatok nektek, fiúk. Így né. Várjunk már.
Ki volt ez? Mi ez? Ez megint az izé cheat? Jaj! Kutyától megkezdve. Az igen. Hát nem szégyeled magad ezzel a poizzal amúgy? Beleütök? Az igen. Beleütök, az semmi. Hát itt megint be kell kapcsolni az auto healt, mert... Huha. Na már rá is dobunk egy ilyet. Wow. Hát ez így húzós lesz. Na most már valahogy kipucolom ott. Mi az Isten volt ez? Ja jó, csak felrúgtam egy koponyát. Már megijedtem, hogy mi van. Oké. Okay. Most már csak a kutyákat kellene... túlélnünk. Ó, oh, jó. Na? Hát életem egy ötös szombörér. Na hát, ha itt valami jobb lesz. Hatos. Tény és való, hogy jó. Négy. Nagyon jó. Jó. Tényleg mi az, aki... Menj a fenébe. Menj a fenébe, hallod. Szégyeld el magad. Szégyeld el magad. Jaj, ne. Erre bezzeg volt eszed, hogy ezt ide tedd. Na, papi, viszlát. Most már tényleg kéne nekem egy... Jaj, ne. Kellene nagyon sürgősen egy grész. El fogom hagyni ezt a rengeteg izet. Ezt mi a fenéért kaptuk vajon? Na jó, benyomjuk a healt. Az ott elég húzós téma lesz, és igazából mindent be kellene nyomni, mert tényleg nagyon nincsen kedvem pont itt meghalni. Aztán amilyen szerencsém lesz. Mindent. Mindent be kell vetnünk. Mindent. Na gyere! Így. Rád barátom, azzal a nagy pajzsal. Oké. Okay. Jövök a backstabre, meg nem mozdulj-e. Jó van, rendben van. Itt még túléltük. Könyörgöm játék egy grészt. Na ez már jó jel, ez valami lift. Ha szerencsém van, jó, nincs alatta semmi. Ha szerencsém van, akkor egy boss aréna elé visz és lesz előtte egy grész. Könyörgöm. Kérlek. Kérlek, ó, jó, oké, eddig úgy néz ki. Eddig a szimatom nagyon jó. Most már csak a boss aréna kellene, hogy itt legyen valahol. Na, éppen itt az ideje, hogy visszatöltsünk mindenünket viszont. És akkor lépünk még egy szintet. Dobjuk a dexet befelé, ahogy kell. Itt távol? Ó, már azt hittem, hogy ott van egy NPC. Na most meg már olyan dolgokat nézek izének, élőlénynek, ami... Négyes szombőr. Hát... Hát... Lehet-e érdemes ezt már kommentelni, tényleg? Amúgy az ott hova a fenébe vinne el minket? Itt ki kellene ugranom? Ebben a szobában nem nagyon látom, hogy lenne bármi más. Ja, de? Jó, oké. Már majdnem kiugrottam ott abba a toronyba. Amúgy lehet, hogy oda tényleg ki kéne... Ó, várjunk csak. Várjunk. Na ez itt micsoda? Ez itt micsoda, kérem. Lehet be kéne dobni valami Magic Resistance-es témát, mert elég... elég gyanús, hogy van egyáltalán olyan, nincsen. Jó, akkor menjünk. Félő! Hát aki az anyám? Úristeni vagy. Jöjjj! Már van Magic-es. Ki vagy? Relana. Relana. Az igen. Jó, agilis vagy, Relana. Ó, az igen. Itt azt... vannak dolgok. Oké. Okay. Tiszta Artorias feelinges. Amúgy. Az igen. Kemény. Kemény kisasszony vagy te. Tudod mit? Én is tudok ilyen dolgok. Jó. Én is tudok ilyet. Húha. Csak várj ki. Szép. Na azért már azt hittem, az életben nem fogsz összeesni, hallod. Nem már mondom. Valami legyen. Oké. Okay. Oh, wow! Pontiff Sullivan, kérem szépen. Az mi az, atya úristen, ez a range? Ebből mi lesz? Mire készülsz? Ez nagyon menő. Ez annyira menő, hogyha ebben meghalunk, már nem is leszek rád mérges, mert te nagyon király vagy.
Na ez igen, mi az, aki most kompenzálsz egy kicsit engem azzal a rengeteg kettes meg egyes Smithing Stone-nal, amiket adogattál eddig, mert ez azt igen, amúgy nem nagyon van idő itt hílelni. Kisasszony. Kisasszony, te nagyon jó vagy, hallod? Wow. Ah, ja, ez tetszik. Na, kérem szépen, Elden Starsszal kell itt kőkeményen indítani, amint ide bejövünk. Erre nem sajnálunk elnyomni majd még egy runárkot a későbbiekben. Phase 2-t, azt itt még miért vagyunk heavy load-ba? Jajjaj, na. Biztos emiatt. És tényleg a kis dagger. Ó, oh, mi az, atya úristen ez? Needle Knight Leda. Wow. Mennyi van? Egy izén van. Jó. Kicsit kiismerjük ezt a bosszantyút itt még Phase 2-be. Jobban. Jobban, mint most ideig. Valaha. Ever. Aztán, ha úgy van. Már dobjuk befele rá izét, a runárkot. Ide kell amúgy. Nem is kérdés. Oké. Okay. Jó. Jó, sokat nyomsz ebből amúgy. Ó, nagy damage-ed van. Milyen meg az, hogy nem érlek el? Mondjuk legalább cserejbe te sem nagyon. Jajjaj, így csinálod megint a fesztivált? Mondjuk ebből legalább most csak három jön. Oké. Okay. Hát jó, bírja amúgy. Oké. Okay. Távolodunk. Pont. Az igen, és ebből ki is szakított. Lesz még erre idő? Az Elden Starsnak a nagy része sajnos elment kirándulni. Range. Hogy késlelteti már? Az igen. Új, de kell még egy. Ajaj. Az baj. Na, ezt kell megfigyelni, hogy itt... Oké. Okay. Ja, ezt nem lehet megszakítani egyáltalán. Ezt csak, ha riposztolod. Az igen. De kár. Nem ért a leká. Kell ide izé, stamina regen, az mindenképpen. Na azt majd most megnézem, hogy tudok-e craftolni rá. Meg igen, ide egyébként tényleg kellene a runárk, hogy teljes mi voltunkban itt lehessünk. Ebben a harcban. Ez a Phase 2, ez ide nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kell a stamina recovery. Megnézem amúgy, hogy... Hát igen, az a baj, hogy nem nagyon, ugye, nem gyűjtögettem semmilyen izét. Ezt megnézhetjük még amúgy. Mondjuk beteszünk ide ebből. Jaj, de várjál, már van még nekem itt stamina recovery is izém. Helyes. Mondjuk igaz, hogy csak kettő, de az is valami. Az is jó lesz. Oké, okay, blessing. Ezt a fejet most be se idézem, szerintem. Így. Oké. Okay. És... Menjünk. Menjünk, már nem sok időnk van. Itt cselekedni. Oké. Okay. Fenébe. Jó. Jó, az elején azért így szerencsére hamar össze lehet őt ejtetni, mondjuk. Nézd meg, kézzelt az egészet majdnem. Range. Az szépen. Azzal szépen elkapta a kisanyám.
Hát itt ki kell centizni majd magunkat, az biztos Isten. De az elején szépen össze lehet ezzel az Elden Starszal legalább ejtetni. Az tetszetős történet. Az úgy jó. Ja, akkor most semmi ilyen izét nem. Itt tényleg mindent majd az utolsó menetre kell hagynom, amikor már tényleg fixen biztos vagyok benne, hogy tudom ezt a brutálisan stamina emésztő harcot jól menedzselni, mert máskülönben nem igazán van értelme itt elhasználgatni dolgokat. Amíg ez ugye tisztességgel nem megy le. Fenébe pedig át akartam tankolni. Át szerettelek volna kisasszony tankolni, de annyira izé nyomod itt a hülyeségedet, hogy nem igaz. Tényleg kellene ide egyébként ilyen magic resistes történet. Majd megnézem, mert nem tudok craftolni ilyen, de tudok én csinálni hetet. Jó, ebből mindenképpen kellene nekünk. Mert ezek a magic cuccait, ezt jó lenne jobban levédenünk. Úgyhogy ebből már most azonnal egyet meg is eszünk. Így. Veszünk mindenképp. Mana. Manácska, manócska. Így. Ha jó, ki vagy te találva. Aha. Aucs. Nem sokat számít ez a magic resistance, amúgy ide lehet az a lárcs kellene, amit az az árus tartogat szám. De miért nem talállak? Elhallod. Amit el is ment. Hogy nem érlek el, az Isten áldjon meg. Annyi HP-ja van ennek amúgy. Most komolyan. Ezt nagyon nehéz lehozni. Komolyan a stamina managementen múlik itt most minden. Ó, ne. Jó. Ezt nem tudom, hogy itt mennyire kellene atyavilág messzire mennünk. De ne. Hílagró. Ez a hílagrója. Ez nem jó. Nem tudom, staminával komolyan lekezelni ezt a kisasszonyt. Annyi van neki, hogy... Oké. Okay. Jó. Oké. Ezzel nem tudom, a brutális, és minél messzebb megyek, ugye annál izébb lesz ilyen nagyobb ez a cucc. Ez át kellene ugrani, vagy ezzel mi a fenét kellene vajon csinálni? Hát a izéje is kemény, a poiza, az mindenképpen, a stance törés, az bazi nehéz neki összehozni. Azzal itt meg kell dolgozni. Meg kell dolgozni vele rendesen. Jó van. Így. És... nyomom. Úgy látom, már is egyből. Nagyon jó. Várjál már, ez most így nem jött ki jól. De nagyon. Ajaj, ne pont ezt a hülyeségedet. Jó, mindegy. Elnyomok még egyet, mert most már biztos, hogy lement. Minden, amit eddig felépítettem rajta, hogy összeessen. Már lassan összekén... Esmen össze, az Isten áldjon meg, hát nem igaz. Jó. Kes. Ó. Hú! Jó. Ezt most már akkor is elnyomom. Ha ebbe halunk, meg is elnyomom. Azaz. Így, né? Fú. Még egy utolsó, mielőtt rohannak az élete. Jaj, ne. Oké.
Hát ez mi az anyám? Ha várjál már, ez... Hallod? Nem? Nincs egy kicsit túlkapva amúgy ez a boss ezzel a baromságával? Most tényleg dupla full moon, vagy ez mi volt? Hát ez mi az anyám volt? De amúgy már, tehát hogy ebbe a bossba most a DLC összes létező movesetjét beleépítették. Hát ebbe kajak beleépítették a DLC-hez. Nincs ennyi moveset a földön. Na jó, van, na jó, tartunk egy rövid kávészünetet. Ezt most át kell gondolnom, amit láttam, mert ezt nehéz most így feldolgoznom. Dupla full moon, anyám. Tehát, na, pillanat, kávé. Azon gondolkozom, hogy lehet, hogy le kellene tankolnunk, már most itt még mielőtt csak visszajöttem. Csak visszajöttem, mert lehet, hogy azon gondolkozom, hogy esetleg lehet kellene csinálni magunknak egy új fiziket. Nem a charge-atakosat betenni, mert ugye most az van a stance törős mellett, hanem vagy a stamina regenest, vagy mondjuk a konzekutív atakosat. Azzal lehet, hogy többet érnénk. Charge-atakolni ritkán van alkalmam őt, mert ugye elég agilis hozzá, bár... Meglátjuk. Nem találom el. És ugye nagyon sok staminámat el is veszi. Oké. Okay. Nem tudom staminával lehozni ezt. Egyszerűen kevés. Iframe. Kösz. Ez nem sokan múlott azért. Nem tudom, így... Hú, de jó, hogy ott vége volt annak a... Jaj, ne! Kombónak. Fenébe már. Jó. Várjál! Sehova! Sehova! Oké. Okay. Na most kell megküldeni. Amíg csak lehet. Hú, az anyád úristenét. Haj meg! Wow. Hát ez brutális volt. Remembrance of the Twin Moon Knight. Ez kemény volt. Mi volt már ez a bosszállat? Ennyi izét, különleges move-ot beletenni egy bossba, anyám. Hát ilyet én még az életben nem láttam. Wow. Hú, jó. Dex. Ezt megérdemeltük, ez az 1 pont Dex rétet ezután a menet után. Jaj, szüzmerjem, jó. Hát végül is megkaptam, amire vágytam. Bosszantyút akartam, meg is lett a bosszantyú. Nem valami nagyok ezek a Legacy Dungeon-ök egyébként, azt kell, hogy mondjam. Mert igazából szerintem itt is nagyjából mindenhol voltunk, mert itt feljöttünk, bejöttünk, aréna, szevasz, de innen még amúgy lehet. Jó, oké, itt még majd úgy látom, hogy arra, igen, erre majd még lehet. Ezek szerint akkor tovább menni. Oké, és ott is, na, odáig még akkor elmegyünk. Mindenképpen. És hát akkor innen fogjuk folytatni majd a következő részt. Hát, wow. Ez nem volt semmi, kérem szépen. Még mindig azon az én gondolkozok amúgy, amit láttam. A két szememmel az a dupla full moon. Hát te meg. Ó, köszönöm, már annyi mepet kapok, hallott, hogy ezt már követni nem tudja. Senki, hogy mi van. Jó, ezekkel a dolgokkal, ez is itt van, nézd meg. Ezekkel a dolgokkal majd a következő részben fogunk foglalkozni, mert itt most ebbe az izém is belefájdult. A pupillám. Na jó, akkor nagyon szépen köszönöm a mostani figyelmet is, és akkor remélem, hogy találkozunk a következő részben. Reméljük, hogy ott már... Jaj, ne! Reméljük, hogy ott már nem csak ilyen kettes-hármas smithing stone-okat találunk Lutikának, hanem esofórokat, fegyvereket, inkantációkat, spelleket is akár már ment tényleg. Úgyhogy, ja, folyt köv akkor majd innen. Na, hát akkor további szép napot vagy szép estét nektek, és remélhetőleg holnap újra találkozunk. Sziasztok!